Sziasztok! Szajok csak kérte, hogy foglaljam össze a gépeket és azt, hogy mit éri meg megvenni. Ez itt a polc, amit szeretnék feltölteni, de kezdem az első polccal. Az egyik kedvencem ez a készlet, mert több speciális fej is van benne, hosszabbító szár, minden, ami kellhet. Aztán itt van ez a fúrószár és bitkészlet. Ehhez jár egy T-kulcs, amibe a bitfejeket lehet rakni, de a dobozon is rajta van minden, ami benne van. Itt egy kis vízmérték, de erre majd még visszatérünk. Van még egy kisebb bitkészlet is, ebben apró bitek vannak, ami finomabb szerelési munkákhoz tökéletes, plusz van benne egy csavarhúzó, egy hosszabbító, néhány krova, igazából ennyi. Ez egy hagyományos fúrószár készlet, nincs rajta sok mutogatnivaló, de ettől függetlenül egyáltalán nem rossz. Ami viszont nagyon megéri, az ez a ledes powerbank, amit imádok. Övre akasztható, 2 USB porttal, így akár egyszerre tölthető vele a telefon és egy hangszóró is. Nagyon szeretem ezt a kis kütyüt. Van itt egy füzet is, amiben egyszerű amatőr tervrajzok vannak, és hozzájár egy Parkside tool is. Következő ez az akkus multiszerszám. Erről van is kint videó, nem rossz cucc. Aztán itt van egy akkus dekopírfűrész, erről is készült videó, szintén egy korrekt gép. Található itt egy elemes LED reflektor is, ennek egyetlen hátránya, hogy ahogy merül az elem, úgy csökken a fényereje, de ez várható volt. Itt van egy spakli, kényelmes markolattal, beépített mágneses bittartóval. Nagyon jó kis darab. Ez itt egy szike. Itt van egy 2 méteres kolosztok. Egy lézeres vízmérték, egy világítós vízmérték, derékszög és LED tökéletes képfelrakáshoz. Van még 2 mágnes, és az állványhoz egy rögzítő menet. Ez sem rossz. Ez egy 3 emeletes rendszerező, mindegyikhez 6 darab elválasztó, ez is egy hasznos dolog. Az egyik kedvencem ez a gép, nagyon szeretem, igazán jó kis darab. Van itt egy másik gép is, ami talán limitált kiadású, teljesítményben szinte ugyanaz, mint a zöld változat, ez is jó kis szerkezet. Kisméretű, meleg ragasztó pisztoly tejernyi néha hasznos lehet. Itt van ez az 5 darabos csavarhúzó készlet, mindegyik meg van jelölve. Aztán itt van a pisztolyfúró, ami teljesen megfelelő fúrásra és anyagkeverésre, ezt is szeretem használni. Itt egy termosz, ami hosszú ideig megtartja a hőt. Ez a régi kesztyű fél évig bírta, de 1500 forint volt, és még mindig használható. Itt egy szerszámos táska, amihez 23 szerszám tartozik, beleértve a csavarhúzókat és a vízmértéket is. Ez itt egy szerszámfal, amin szinte minden megtalálható a táskából. Ez itt egy barkácskalapács, tényleg inkább csak a barkács kategóriába sorolható. Itt van egy 5 méteres mérőszalag, egy bites csavarhúzó, egy fogó, ez nem a táskából van, de egy jó kis fogó. Még több fogó is akad itt. Ez itt a 2 akkumulátortöltő, egy forrasztó állvány,